De úgy első sarokfék vagy az első féltengely? Féltengely. Ja. Sarokfék nem ilyen darabosan fog. Hát ne fordítja. Remélem Peti jön utána ki. Gyújtási sorrend 1, 2, 3, 4 volt. Az szép. Rosszul rakta föl.
Lehet, hogy nem. Jönne Attila, akkor már megtudnánk. Nem tudom. Hőzkerék Tivadar! Gyerünk! Hogy célszerű átmenni? Ezt már elfog meg.